Sziasztok ikrek! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy októberben milyen energiákat várhatsz a szerelem és a kapcsolatok területén. Mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk hozzá az orákulum kártyával, ahol neked a 36-os jött ki, a gyere a szélre, kb. Ezt így fordítanám le. Ami fontos itt, hogy legyen önbizalmad, bátorságod, és tégy meg egy lépést egy új irányba. Tehát nagyon fontos az, hogy felülkerekedj a félelmeiden, legyőzd a félelmeidet, és vállalj valamilyen rizikót. Tehát itt lehet, hogy van egy új kapcsolat, ami megijeszt téged, vagy bármi ilyen rizikó lehet, ami igazán a régi dolgokhoz kapcsolódik vissza. Tehát ez a lap azt mondja, hogy igenis gyere a szélre, a szikla szélére, mert úgy tudsz megtanulni, repülni, és valami ismeretlenbe lépsz, ahol igazán valamilyen csodát várhatsz. Tehát vállalj valamilyen kockázatot. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a kardok 8-as van. A kardok 8-as, ami jelzi azt, hogy egy olyan helyzetben érzed magad, amiből nem látod a kiutat. Nagyon sokat gondolkodsz, és igazán túl gondolod a helyzetet, túl elemzed, és emiatt ugye a gondolataidnak a börtönébe vagy. Tehát nagyon fontos itt, hogy próbáld elengedni a negatív gondolatokat, mert igazán a gondolataid sokkal rosszabbnak tüntetik fel a helyzetet, mint az valójában. De nézzük meg, hogy milyen körülvevő energiák. Az első lapja a kirakásodnak az az érmék királynője, ami egy udvari kártya, így lehet a te energiád, egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát általában ez egy nagyon gondoskodó anyatípust ír le, aki nagyon melegszívű, megbízható, hűséges társ, lehet egy ilyen személy, akivel megismerkedsz, vagy egy ilyen típusú kapcsolat, ami belép az életedbe, hogy már ilyen kapcsolatban vagy. A következő lap az a mágus, aki a manifestálásnak a nagy művésze. Tehát ő jelzi azt, hogy mindened megvan ahhoz, minden eszközöd megvan ahhoz, hogy megvalósítsd az álmaidat, a boldogságot. De fontos az is, hogy tegyél azért. Tehát itt jelezheti a manifestálásnak a folyamatát, hogy valamit próbáltok létrehozni a gondolataitok által. De alapjában véve szerintem az a kardok 8-as, hogy jelzi azt, hogy a gondolataid valamilyen módon visszatartanak abban, hogy megvalósítsd az álmaidat. Tehát itt túl elemzel valamit az életedbe. A következő kártya, aminek üzenete van számodra, az a botok lovagja, ami igazán egy udvari kártya, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a lovag, ez a kalandok, az akciónak a lovagja, tehát ő mindig kész arra, hogy tegyen azért, amit meg szeretne, el akar érni. Kapcsolatok területén lehet egy hódító személyt is, aki igazán csak szeret hódítani, és csak egy-két éjszakára jön be az életünkbe, és utána tovább áll, persze ez lehet a te energiád is. De alapjába véve, én amit érzek itt a botok lovagjával, különösen ha összevetem a gyere a szélre, akkor azt érzem, hogy itt az ideje annak, hogy lépj valamilyen irányba. Tehát itt az ideje annak, hogy tégy valamit az álmaidért, ne csak álmodozz, hanem vállald azt a kockázatot, amit vállalnod kell. Tehát ideje lépni. A következő kártya az uralkodónő, ami egy másik anyafigurát testesít meg, a gondoskodás, az odafigyelés, a szeretetnek a szimbóluma, amikor valami új dolog jön az életünkbe, és az a valami hosszú távú stabilitást, bőséget, boldogságot hoz az életünkbe.
ez lehet egy új kapcsolat, egy meglévő kapcsolaton belül egy új boldog időszak, de akár egy gyereknek a születését is jelezheti, mert ugye ő a termékenységnek a szimbóluma. Nagyon érdekes ez a két anyafigura, akik hátat fordítanak egymásnak. Tehát itt lehet egy nagyszülő, egy anya, vagy akár anyósok, akik egymással nem beszélnek, vagy hátat fordítanak egymásnak, ami lehet, hogy nehézé teszi a helyzetedet ezzel a kardok 8-assal. A következő lap, aminek üzenete van a számodra, az a kelyhek ásza. Mint minden ász, ez valamilyen új kezdetet, új fejezetet hoz az életünkbe. Ez egy nagyon boldog fejezetet jelent. Ez lehet egy új kapcsolat, meglévő kapcsolaton a boldogság megtalálása, de ugyancsak jelezheti a békét, a kibékülést, tehát az anyósok veszekednek, akkor itt lehet, hogy ki fognak békülni végre, de alapjában véve jelezheti a gyereknek a születését is, különösen azzal a uralkodó nővel együtt. De alapjában véve jelzi azt, hogy a boldogság az rendelkezésedre áll, de fontos az, hogy nyitott legyél rá. Mert ugye az a baj a kardok 8-asnál, hogy ő nem nyitott, ő nem is akarja látni azt, ami körülötte van, azt a boldogságot, amit felajánlanak neki. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről se. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írj be pozitív megerősítéseket. Például azt, hogy bátor vagyok, és kockázatot vállalok, vagy elengedem a negatív gondolatokat, boldogságot, szeretetet vonzok az életembe. A következő lapja a kirakásodnak az a bolond. A bolond, ami az új kezdeteknek a szimbóluma, amikor megteszünk egy lépést egy új irányba, ahol nem biztos, hogy megvan az összes tapasztalatunk, amire szükségünk van, de van annyi, hogy elinduljunk. És vannak emberek, akik segítenek, különösen ez a két anyafigura, aki lehet, hogy nem beszél egymással. De alapjában véve a bolond a kalandok, az új dolgoknak a megtestesítője. És ilyen szempontból nagyon hasonlít a gyere a szélre kártyához, ahol igazán arról van szó, hogy megteszel egy lépést egy új irányba, kockázatot vállalsz. A következő lap az a botok apródja. Tehát ez lehet egy fiatalabb személy, lehet egy gyereknek a jelenléte, de alapjában véve hírt, kalandokat jelent, utazást, tehát alapjában véve itt tele van ezek az a lapok kalandokkal. A bolond, a botok apródja, a botok lovagja, mind a kalandvágyról szól, de itt a közepén ez a kardok 8-as egyszerűen tudomást sem akar róla venni. Tehát itt az ideje, hogy ugye kinyissátok a szemeteiket, lássátok, ami körülöttetek van, és vállaljatok valamilyen kockázatot, még ha úgymond félsz attól, hogy összetörik a szívedet. Mert alapjában általában az, ami visszatartja az embereket, de ha attól félsz, akkor igazán nem tapasztaltod meg azt a boldogságot, amiről itt szó van. Aztán a következő kártya az az érmék 7-es, ami a várakozás, az elemzésnek alapja. Amikor valamiben nagyon sok energiát fektettél, és azon töprengsz, hogy ezt érdemes-e folytatni, meghozza azt az eredményt, amire vársz. Ez lehet egy kapcsolat, lehet egy randizás, igazán bármi. Azzal az fránya kardok 8-assal itt én úgy látom, hogy túl elemzitek a dolgot. Jelezheti a várakozás folyamát, hogyha ugye terhességet ilyen szempontból, tehát ha gyerek van úton, akkor egyszerűen csak jelezheti ezt, hogy itt ez a várakozás folyamatát. De nagyon érdekes nekem mindig látni a mágust és az érmék 7-est, mert mind a kettő kötődik a manifestáláshoz. A mágus
a manifestálásnak a folyamatát jelzi, az érmék 7-es pedig jelzi azt, amikor végre jeleket látsz arra, hogy amit szeretnél létrehozni, az végre megvalósul. Aztán a pakli alján pedig a kardok 10-es van, ami jelzi itt azt, hogy ugye valami fájdalmasan ért véget, lehet, hogy valaki úgymond csőbe húzott, vagy hátba szúrt, akitől nem vártad volna, és ez még mindig ugye emiatt nem akarod látni a körülötted lévő dolgokat, de hát attól még, hogy valaki olyan volt, nem biztos, hogy a következő is olyan lesz. Tehát itt légy nyitott a kalandokra, légy nyitott az érzésekre, a szerelemre. A cigány kártyából pedig a szerelem jött ki, ami hát a tiszta érzésekről szól, nagyon összefügg a kelyhek ászával, tehát alapjába véve az igaz szerelem az elérhető számodra, de nyitottnak kell lenned. Igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.